Na szóval, sziasztok! Üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. És ismét limiteltan fogunk lovakat venni, hála az égnek. Szóval, mint ezt már tudhatjátok, ki fogják venni az 1,5-ös generációs Morganeket a játékból. Úgyhogy itt az idő, hogy megvegyük őket. Igen, ilyen gyönyörű színváltozataik vannak. Egyébként, ha úgy van, és kivennék ezeket a gyönyörűségeket a játékból, akkor vannak az amiket már kivettek. Akkor nem szóltam semmit. Volt egy 1,5-ös akhaltak, ami ugyanígy nézett ki. Az még meg is van másik karakterem, úgyhogy be is vágom a képet, ha úgy van. Ő nekem megvan a fő karakteremen, úgyhogy őt itt fogom hagyni békében, hagyjék is életét, miután kivették. Úgyhogy a továbbiakban már csak ez a három gyönyörűség maradt, aki hát hagyd ne mondjam ki, hogy hogyan néznek ki. Egyébként szerintem pont úgy néznek ki, mint az alaplovak, szóval ha kibírjátok, hogy ne vegyétek meg őket, akkor egyébként fölösleges, mert hát igen. Konkrétan, ha úgy van, akkor egyébként ha valaki új lenne és nem régóta játszik a játékkal, akkor majd megmutatom, hogy hogyan lehet az alaplovatoknak a kinézetét megcserélni. Vegyük meg a kis drágákat. Gyere, te először. Just be a good guy, good friend, good son. It's good enough. Hell of a time, I couldn't see you. Always had my guard up, and now I'm see-through. Thinking we're all alive, what should I need to... Legyen, már mit bánom ezen a ponton. Menjen az istállomba egyelőre. Köszönöm szépen. Ajaj. Thank you for sticking around. You're always holding it down. Ez a B betűs nap. Ha bárki szeretné kérdezni, akkor nem a, a neveknek semmi jelentése nincsen, az ég egyet a világon semmi. Gyere csak, te szép vagy, és hasonlítasz valakire. Ha. Megvegyem még egyszer. Végül is tetszik, úgyhogy miért ne? Ez az egy szőrszín van, ami Morganból tetszik, úgyhogy miért ne? És legyen ő is bévető, akkor már... Úristen. Jó, nem csinálunk ilyeneket. Soha többet, jó? Oké, nem szabad ilyet csinálni. Szóval vettem 4 lovat, amiből 3 nem tetszik. És az összesnek BB lett a neve. Mind a két szótag B betűvel kezdődik. Viszont minden esetre szeretném nektek megmutatni, hogy ha valaki nem tudná, akkor hogyan lehet a lovának így a szőrszínét cserélni. Azt hiszem, hogy ide kell jönni a táblához. Itt van oldalt egy szép tábla. És itt van egy olyan, hogy kezdőló meg... Szóval, felültek a kezdőlovatokra. Itt értek a táblához, kezdőló megjelentése, és az első alkalom ingyenes, én ezt most nem fogom felhasználni, csak megmutatom, hogy hova visz ez az egész. Szóval ide fog hozni, itt van egy olyan, hogy lent kombok, felszerelés mutatása, most nincsen rajta, fordítás jobbra, stb. Fordítás balra, ugyanaz. És akkor itt van az, hogy szőrszínt tudtok cserélni. Amúgy ez nem is néz... Na, menj vissza! Köszönöm. Ez nem is néz ki rosszul. Tette be új lószíneket? Hát ilyen esküszöm nem volt. Nézzük csak meg! Ezek tettek be új lószíneket. És nekem erről nem szóltak?
Mert a régebbiek ennyire kidolgozva nem voltak. Tehát a régebbiek ezek voltak, ezek a nagyon egyenletes valamik. Ha. Igen. Változgathatjuk a lószíneket, tényleg? És akkor itt tudtok serényszint állítani. És én ezt most így viszem magammal. Ez alkalommal ingyenes, gratulálunk az új kinézetedhez, és egyébként a karakternek a kinézetét is így tudjátok megválasztóztatni. Úgyhogy igen, remélem hasznos volt ez a videó is nektek. Főleg azoknak, akik régebb óta játszanak, a karakter megváltoztatás az pedig így néz ki. Az alkalommal ingyenes, az első alkalom mind a kettőben ingyenes. Na most ez nem volt egy funkció egyébként a játékban, és nem tudom, hogy Aurora az miért van ott, de semmi baj. Ezt is így tudjátok nagyszerűen állítani. Nem hiszem, hogy én most karaktert fogok cserélni, hiszen nem sokára jön a karaktermodell, úgyhogy tehát a karaktermodell update. De ilyen nagyon szépek tudtok lenni, és akkor így igen. És akkor visszajöttesse, visszamentek arra. Egyébként meg a hajatok az nem fog megváltozni, hiszen hogyha bementek oda a bejárat melletti kis ajtón, amit mindjárt megmutatok, hogy hol van, ezzel az ajtón, akkor itt van egy nagyon szép sminkasztal, ahol meg tudjátok változtatni a sminketeket, meg a frizurátokat, meg mindent is. Na, most, hogy ezen túl vagyunk, hol vannak a drágák? Nagyon jó, szóval itt van Big Boy, a nagyfiú, ő maga a nagyfiú. Itt van Banana Bean, azaz banán... Mi az? Bab? Azt hiszem, hogy bab. Ez a bab, igen. Én varázsbab, igen. Szóval ő itt banán bab, és ő itt... Mélyecskezacskó? Mélyecskeszatyor? Valami ilyesmi. Ilyen mélyecskeszatyor. És várjunk már, van egy negyedik is. Ja, igen, megvan. Vakagy. Szóval ő itt Blind Brain, azaz vakagy. Nem kellene este videókat csinálnom. Jó, mindegy. Szóval vakagy és a megváltoztatott kezdő van, borzasztóan hasonlóan néz ki. És egyébként ezekkel a Morganokkal az a picok nagy problémám, hogy őt is megbírjátok csinálni alaplóban. És azt hiszem még ő hozzá is van, vagy ő hozzá egy hasonló szín. Úgyhogy, igen, vettem 4 lovat, ami kb. Olyan, mint az alapló, de ennek legalább ilyen szexi sárga, mustársárga sörénye van, és ezért majd mustárnak fogom hívni, már amikor nem vakagy lesz. Ne kérdezzétek, hogy miért csináltam ezt a videót, én se tudom. Tehát vannak azok a pillanatok, amiket még én se tudok megmagyarázni, és ez egy közülük. Igen. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett még akkor is, hogyha egyébként semmi értelme nem volt azon kívül, hogy vettem 4 teljesen fölösleges lovat, akitre most egy éven keresztül rá se fogok nézni, de legalább remélem, hogy ti is egy kicsit tudtatok nevetni azon, hogy vakagy, meg ilyesmi lóneveket adtam a lovaimnak, és igen, ténylegesen gyűlölnek a lovaim, még úgyis, hogy csak pixelek, de minden esetre. Legközelebbi videóban találkozunk, úgyhogy addig is. Sziasztok!